Na tehát itt vagyunk a pizzeria szimulátorban, ami a Fnaf 6. Ti nektek hogy telt a napotok? Nekem jó. Adonak remélem jó. Sziasztok! Igen. Mai nap kérdése legyen az, hogyha nem működne az ajtózáratok, akkor hogyan mennétek ki a házból? Ezt azért mondom, mert ma tudok sztorit is mesélni, mert képzeljétek el, hogy nem működik az ajtózárunk. Megint. Úgyhogy akkor dizájnoljunk egy pizzát. Igen, megint. Én szerintem, hogyha pizzát tennék, akkor valószínűleg minden lenne rajta. Egy kérdésem van. Hol van az ananászgomb? Hol van az ananászgomb? Nem kell. Nem kell neked ananász. Hidd el, hogy kell. Jó. Nem kell. Akkor, ja, tényleg, elfelejtettem mondani. Ide most bevágom. Szevasz, Muter. Igen? Letéphetem a maszkom? Persze. Ja, ezt csináltam, amikor ma hazaértem. Úgyhogy, hát megvan ez is. Valamint, ezt meg elmondom, mert hát most tolni kell 1000-re. Nagyon közel vagyunk az 1000-hez, és január végére szeretnénk elérni, és lent van egy piros szép gomb, ami azt írja, hogy feliratkozás. Én nem azt mondom, de ingyenes, akármikor vissza lehet vonni, és boldoggá tesz. Úgyhogy légy nyomjátok meg. Nem csak Kevin teszi boldoggá. Ha már ott lent vagytok, akkor egy like gombot is, és a leírásban ugyanúgy a Discord szerver, igen. Egyél már. Jó. Na és akkor most, ahogyan etetjük ezeket a gyerekeket, itt megjelenik néha a Shadow Freddy is. És őt, ahogy látom, az a tax, hogyha belelősz, akkor megáll. Ez egyébként szerintem a main Fnaf franchise-ból. Talán nekem ez még a kedvenc játékom, az őszintén megvalva nagyon-nagyon sok content ér, ami benne van. Hú, hát itt valami nagyon rotyog adó volt, szerintem rossz játékot töltöttünk le. Lehet. Én amikor beütöm az könyökömet. Ezt látom a szobám sarkába. Ja, egyébként bocsi, megint nincsen fény, mert nem akarok elmenni, mert tudom, hogy beszélni fog a kazettás ember. Fel akarom kapcsolni a villanyt. Mert nem lehet látni semmit a facecamemből. Felnyomom a villanyt. Tehát, itt van velünk Scrap Baby. És hát van két promptunk, nézzük csak kazettás ember, aki Henry. Leaving dead space 3, 2, 1. The purpose of this tape is to test automated response times and reactions from vintage interactive attractions following audio stimuli. If you are playing this tape, that means that not only have you been checking outside at the end of every shift, as you were instructed to do, but also that you have found something that meets the criteria of your special obligations under paragraph 4. Follow these instructions, document response times, then safely secure the space before leaving. Upon sealing the room, you are not to return. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Jó, tehát az animatronikoknak a válaszolási funkcióit teszteljük ezekkel a hangokkal. És hát nem úgy tűnik, mintha reagálna rá. Bejelölök egy nót. Begin audio prompt in 3, jó. 2, 1. Ilyen hangokat hallok kinn a WC-n hajnali 3-kor. Document results. Nincsen válasz. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Ilyen hangot ad ki a telefonom, amikor tölt. Document results. Na, nincs válasz. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Halló! It's a new day. It's your time to shine.
It's time to take your career into your own hands. You've saved money your whole life. Great. Now it's time to put all your eggs into one basket and take a huge gamble on your future. A gamble that comes with a 100% chance of success. Nincs olyan gamble, ami 100%-osan nyerhető. What are we talking about? We're talking about becoming a Fazbear Entertainment franchisee. That's right, restaurant ownership and management. Something almost anyone can do with a limited degree of success. Sure, it's a lot of money to invest, but everyone's doing it. And that means it's safe and lucrative. With your initial investment, you'll receive everything you need to get started, including a small room, some tables, and electricity. But don't forget about the money you had left over after buying your franchise package. Use it to decorate, buy a stage, buy attractions and animatronics, and much more. Ne vegyetek animatronikokat. Now, let's take a look at a few things that will help you get started as a Fazbear Entertainment franchisee, such as atmosphere. Making sure your establishment has an inviting atmosphere is essential to bringing in new customers. Entertainment. Having a lot of entertainment value in your restaurant will ensure that customers come back. Bonus revenue. Coin-operated games and attractions can generate additional revenue during the day, which means more money in your pocket, ready for reinvestment. Health and safety. There may be times when you purchase something of questionable quality, and we don't blame you. Cutting corners is just good business. But there are steps you can take to ensure you don't get sued for it. And that brings us to liability. Being a thrifty shopper is smart, but be aware that buying things on sale comes with a certain amount of risk. Aside from the daily risk of lawsuits, there's also the risk that something might be hiding inside whatever you just purchased with that steeply discounted price tag. Of course, that would only be a serious danger if there were something outside that's been trying to get in for months now, which we are not confirming to be the case. This concludes the amount of help we are legally obligated to provide. Remember, you are now the face of the newly rebranded Freddy Fazbear's Pizza. Wear that smile with pride and let's make some money. Fazbear Entertainment is not responsible for disappearance, death, or dismemberment. Hogy mi? Hát jó. Tehát akkor restaurant manager igazából. Ez tényleg egy Five Nights at Freddy's pizzeria szimulátor. Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package. Great, that should be more than enough. Now let's get started. On your left are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria. Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog. When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items. You can switch back and forth between Catalog Mode and Blueprint Mode as often as you like before opening your doors to the public. When you're ready to open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint Mode. Give it a try and do some shopping. A játéknak olyan szinten imádom a zenét, hogy azt elmondani nem tudom. Tehát, de most így olyan, megnézem, megy a felvétel. Nem akarom, ezt nem akarom elveszni, ezt a felvételt semmiképpen, mert ez tényleg, tehát... Kíváncsiak, mennyi itemünk van. Van egy discount ball pit. Ilyet amúgy tudnák én is csinálni. Tudnék, bocs. Take one, ilyet is talán. Hordot még nem tudom honnan szereznék. Ilyet lehet venni, ezresért minden boltban. Kraftolunk. Ez szó szerint ugyanaz, csak festékkel. Single stage, stage for one light animatronic. Double stage, stage for two light animatronics. Sanitation station. Nem fogok kimondani, mondd ki gyorsan. Sanitation station. Discount cooling unit. Duck pond. Bucket Bob. Bucket Bob. Mr. Can-Do. Mr. Hugs. Liability 1. Ah. Number 1 crate. Pants. Item condition very good. Veszem észre. Hallod, ez egy... Mi ez? Jégkrém pálcikák összekötözve, és egy serpenyő van a fejének. Tesó, ez mi? Ez zavarjó. Ez mi?
De ez na jó. Ezek az animatronic dizájnok egyébként messze ütik az összes animatronicot a Security Breach-ben. Paper Pals. Good. Jó, Paper Pal fotarékat megveszik. Szeretnék venni egy izét, egy Mr. Can-Do-t, meg egy... nem. Veszik inkább egy number one crate. A legnagyobb spanom a number one crate. Meg akkor szerintem vegyünk sima izékat. Igen. Megnézzük meg ezt a balloon barrel-t. Na lássuk, miből élünk. Hogy néz ki? Take one. Te hallasz, olyan gyorsan olyan gyorsan be fogják záratni ezt, olyan gyorsan csődbe fogunk menni, hogy ez nem igaz, basszus. Playtest. Azt mondod? Igen. Jó. Vegyél el Luffy. Ez nagyon skillbeznek néz ki. Hogy áll a szemed? Csinálj még egy playtestet, csak azonnal nyomj rá. Mi spameljem? Aha. Több pontot kapsz, nem? De miért áll úgy a szeme? Miért áll úgy a szeme? Felfele néz, mi a bajod szegényen? Ne bánts. Ne. Have a popping good time with Fist Time Pop. Fist Time Pop Incorporated is offering to pay for advertising in your establishment. No thanks. Mennyi tokent kapok éjszakánként? Tudod, mennyit játszottam ezzel a játékkal? Az első nightot se csináltam meg. Ja, most akartam megnézni. Exit game? Hell no! Tudom még egyet. Ez nagyon skill-based. De kirakta ide az airhornokat, baszki, amikor nyersz. Oh! Big money! Big money, adoboy. Én nem bízok ebbe a liability riskes discount ballpit. De vicces. Mennyi? Azt mondod vicces? Vicces. New catalog, stands budget tag. Foyer party. Enhanced speaker, deluxe speaker. Fruity Macecade, Midnight Motorist Arcade, Gumball Swivel Hands. Hogy mosolyog? ez tudod minek az arca amúgy szerintem? A Rainbow-nak a izéből, a Fnaf World-ből, igen. Neon Stage Lights, Sturdy Stage. Na, amúgy én komolyan mondom, egész játék alatt nem fogok animatronikot venni, csak az egy number one crate, és minél nagyobb stage-re fogom rakni őt. Sturdy Stage Extended. Novelty Traffic Light. Happy Frog. Mr. Hippo. Ennek van a valami 6 perces halálüzenete az UCM-ben, amit nem lehet kiskippelni. Kilépsz a játékból, visszalépsz és újra kezdi. Ned Bear. Liability. Nem állnak jól a szemei szerint. Ezért tetszik, hogy ez összes egy kárbatörőről fut, ami egy... mondjuk azt, hogy egy rugót szétnyújtottak. Fun fact, rugóval kapcsolatban. Ma úgy döntöttem, hogy szétszedem az egyik tollamat órán. Szétszedtem, széthúztam a rugót, ilyen nagyon-nagyon hosszúra széthúztam. És basszus, véletlenül megszúrtam vele magamat, és vérzett az ujjam. Candy Cadet! Hú, hát én nem tudom, hogy te hogy vagy vele, de ez nekünk egy picit magas szinten van ez a bolt. Mondjuk szerintem a Foyer Party settet lehet megveszik. Nem. Menj vissza a dumpsterhez. Várjál. Meg kell nézni a ballpitet. Hú, hát safety strap amúgy lehet kéne rá. Na, playtest. Én szasznak találom ezt a picikét. Mehet. Jó. Ugye ez még gyors lesz. Kitörni a nyakát. Só, recsen egyet és meghal szegény. Ne! Rosszul érzem magam. És miért? Egyszer talán már bele. Szegényt ennyi szerre meg akarod ölni? De nehéz!
Hogy nehéz. Ember elsőre megcsinálom. Esküszöm nehéz. Persze. Gyorsan gyere le hozzánk, próbáld meg te is. Ez kiderül, hogy benn vagy az ágynemű tartomban, vagy valami. Oh! Milyen jó hangja volt. Fun fact. Fun fact egyébként ilyen labdákkal kapcsolatban. Én megmondom az őszintét, gyerekkoromban nagyon akaratos gyerek voltam. És egyszer kihisztiztem a szüleimnek, hogy vegyünk egy ilyen labdaszettet. Tehát egy ilyen komplet csúszdalabda szettet. És nem tudom, valami 100 valamennyi volt benne. És a mai napig találok a szobámban random néha egy ilyen labdát. Ezt halálkomolyan mondom. Az a nézd, anya, emlékszel még erre? Anya, nézd, emlékszel még erre? Mit krönkeljünk? Midnight motoristot vagy Fruity mészkévet? Nem egy vegyél nagyobb stage-et és rakd arra azért. Várj, Duck Pond! Várj, már izét vegyük. Nem, nincsen pénzünk, basszus. Izét akartam. Penstand akartam megvenni. Én ezt nem ismerem. Pix Left 3. Oh! Oh! Ja, hogy az 500 az jó volt. Az a baj, hogy most szerintem itt fogjuk eljátszani az összes tokenünket. Most a videó. 20 perce veszünk, és eddig nem is játszottunk a main játékkal, csak minigémekkel. Ez itt azon rögtünk, hogy kitörte a nyakát. Szegény Happy, basszus. Sajnálom. De amúgy imádom, hogy Scott ezeket hogy oldotta meg, tehát le van vágva az alja. Hagyjad. 500. Melyiket? Mondj egyet. Második sor, második. Ez? Igen. Ki vagy rúgva, többet nem kapsz fizetést. Eddig se kaptam. Befogod, eddig kaját kaptál, most másra fogsz. 420 agyós. Van 2 tokenünk még, lökjünk még izét, ez fun volt. Nyakkitörőset? Az. Tök jó az a hangeffektem úgy, ez a pem pem pem. Ki ez a király, srácok? Hát én nem tudom. Hát nem tudom. Szegény miért recsen, basszus. Oda se bírok már nézni, már az én szenvedek tőle, hallod? Hogy kifeküdt? Szegény, de és ilyenkor imádom. Yeah, 400 points! Közben még hallottam fekszik lent, basszus. Na mit menjünk? Lehetsz még egy ilyen, nem, megyünk tovább, mehetik tényleg. De van még egy token, tokenünk. Egy token. Ingyen pont, amit nem tudsz elrontani, ez a ballonos. Azt mondod, nem bízol bennem? Na figyeld, még ezt is elrontom, ne ezt figyeld. Várj, meg kell várni a megfelelő pillanatot. Majdnem. Ott figyeld, RNG. 250 pont, azaz. Jó. Nem, Mr. Can Do kell nekünk. Jó, nem, kaptunk még $100, de elég lesz már, mert még nem játszottunk a játékkal, még csak minigémekkel baromkodtunk, tehát... Your restaurant is now officially open. Awesome. That doesn't mean your job is finished, however. You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room. From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make. Once you've taken care of all the items on your to-do list, you can log off for the day and get out of there.
Money for supplies and repairs comes out of petty cash, so don't worry about it coming out of your pocket. We've got you covered. The only money you have to worry about is if you choose to upgrade any of the equipment in your office. Now, onto other matters. Something to be aware of is that the ventilation system and your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining air vents. That won't be a problem if there's nothing in the vents. However, if you feel that something might be in the vents, you have a few tools at your disposal to protect yourself. You can shut off your terminal and the ventilation system at any time to decrease the amount of attention you are drawing to yourself. Also, shining your light directly into a vent will most likely prevent anything from jumping out. You also have 3 tools available from the terminal itself. There is a motion detector, an audio decoy, and a secondary ventilation unit. Keep in mind, however, that you can only have one of these active at any given time. Now get to it. Simply log off when you've completed your tasks for the day, and you can go get some coffee. Most annyira rosszul érzem magam, mert realizáltam, hogy a játék, amit csinálok, az gyakorlatilag egy low budget verziója ennek, mert ugyanez a mozgás van benne, tehát balra, jobbra, és akkor így forog a karaktered, és most úgy érzem magamat, mint hogyha másoltam volna ezt a játékot. Amikor nem az volt a tervem, én csak szimplán elfelejtettem, hogy ebben a játékban ebben így működik a mozgás. Azóta tudod, amiről beszélek, mert te láttad már a játékot. Igen. Első részeken van valaki? Nem tudom. Annól játszottam a 10 percet. El nem látok senkit. Hát jó, akkor unclog the toilets. Pumpáljuk azokat a WC-ket, pumpa. Ilyenkor is csinálja a cuccot a gép, amikor én így forgok? Igen, mert befejeztem. Jó. Clean ovens, replace bowls. De nem baj, ez ember nem fog megállítani abba, hogy folytassam a játékomat, mert most már azon a részen, amit most csinálok, azon nem változtatok. Mert az a rész az tényleg hasonlít erre, de annak is megvan a saját spinje rajta. Tehát megvan rajta a saját fordulata, tehát nem az van, hogy totál ugyanez. Csak azt mondom, hogy ez a mozgás, tehát balra húzod az egeret és elfordul balra a karakter, meg jobbra és jobbra fordul. Ez ugyanígy van a játékomban. Log off. Great job. It looks like you're getting the hang of this. Now let's just focus on getting you through your first week. There's a big party here Saturday, and you should view that day as your ultimate test. Make it through Saturday, and you will have proven yourself as the successful entrepreneur that we all know you can be. Jó. Menjünk vissza játszani? Ez nem úgy hangzik, mint a pizzeria. Congratulations on completing your first day. However, your job isn't over just yet. There is another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging any animatronics found in the alley outside the back door. Things are found here quite often, and while we aren't sure why, what we do know is that they can be used for parts, which can mean a much-needed revenue boost before starting your next day. Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk. The safest thing to do is to throw it back outside, but then you get no money for the salvage. Choose to keep it, and you run the risk of certain negative consequences, namely death, should the item in question not be as docile as it first appeared. If you do decide to try to salvage it, then you must complete the maintenance checklist. During this testing phase, check on the animatronic frequently. If you feel that it is becoming unstable, use the taser provided to you. You can use it 3 times without damaging the hardware. Every use over 3, however, will decrease the item's salvage value. Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now.
Egyértelműen salvage-eljük, hát $500 kapunk érte. Fontos kérdés. Ez Funtime Freddy, igaz? You have chosen to proceed with the maintenance checklist. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive. Rendben. You can only use it 3 times before it begins to damage the animatronic and decrease its value. Jó. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Document results. Nem mozgott. Ó, de mozgott. Prompt in 3, 2, 1. Document results. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Kattog. Document results. Azt a k***vágat! Jézusom, basszus! Én mondtam. Azt itt nem lehet még engedni még. De hallottam, hogy kattogott, hát mondom, mi van veletek? Mondtam, hogy rázd meg. Azt hittem tud, na mindegy. Van egy kis lóvénk. Lehetett volna több is. $30? 4-es liability-vel? Hát de olyan olcsóak basszus, tehát nem hagyhatom ki őket, érted? Kell egy jó erős atmoszféra amúgy nekünk. Kell... Mi kell nekünk? Izé kellene amúgy health and safety, mert most olyan liability-nk van basszus, hogy megdöglünk. Hogyan ad health and safety-t a... izék? Megkérdez. Mindegy, magas atmoszféra kell. Visszajött a izé. 10 tokenünk van. Nézzünk meg egy fruity nézt. Miért van egy arc a háttérben? Azt rohadt teget a fülem. Az a kislánynak az arca. Hát, ja, látom. Time extend. Meg izé. Mögötte meg, majd figyeld, ki van. Egyelőre senkit nem látok mögötte. Hát innentől free. Jó, majd amikor izé lejjön, hogy az ide, akkor lesz mögötted volt. Nem tudom. Igen. Nincsen sok idő. De van. 2, 1. Nem, az a... izén volt, a mágnesen volt. Jöttenek a mentők a háttérben. Miért megy a mentő? Fotobombolták a mentők a videómat. Hogy kell kimenni erre a szutyok helyre, ha most vagyok? Így. Ezt a taxot nézd, itt volt egy mágnes valahol. Ott nem tudom miért laggoltam. Vannak még izék, ja? Hol? Valahol itt erre felsz. Aha. Hogy kell oda menni? Itt. Igen.
van még? Ezek a minigémeket nem is van. Ott volt egy, szerintem. Nem? Halucinálok? Ja nem. De ez ki? Mi? Springtrap ott afka. Földből jön kifelé. Nem jó, valahol elhagytunk és nem tudom, hogy hol. Azt hiszem, hogy ez mondom én ezeket a minigémeket nem ismerem. Na nem vagy, 2000 pont az, ami relatívan jó, hát az majdnem 200 dollár. Ja, meg is kapjuk a 200-at, jó. Ez elmegy egynek ez a minigame. Nézzük meg a Midnight Motorist-et. Milyen banger zenéje van? A franc egye meg. Hogy rotyog basszus. Megcsinálom most. A harmadik lepnél lesz, nem? Alul kell maradni. Azt tudom, de a harmadik lepnél lesz. Annyira tudtam? Mi? Nem, azt akartam mondani, hogy édesanyuciát. Annyira tudtam, pontosan nem úgy. Jó, itt most direkt neki megyek, hogy... Tehát érted? Amúgy ennek milyen banger zenéje van már? Nem, negyedik lepen van akkor. Gyerünk! Imádom, hogy az autó amúgy kettő kereszt egymásban, aminek a bal fele van vágva. Ja. No ez mekkora banger ez a zene! Tudom. Ezt régen hallgattad. Na ez mi banger amúgy, de kajak! Ez volt régen a zene a izébe, a Fnaf 1 végigjátszásomba, amit sose adtam ki. Ez ment a háttérben. Na Robert. Komolyan mondom, Scott az így leült a gép elé és így... Tudom mit, csináljunk egy játékot, és abba egy ilyen kis minigame-nek adjuk meg a lehető legbangerebb soundtracket valaha. Az a baj, Scottot ismerve ez valószínűleg így volt. Come on, you know you can't be here. Don't make this more difficult than it has to be. Átsétálok a kocsi fölött. Akartam mondani, hogy milyen jó, hogy izé, átsétálsz a kocsin. Nagyon neki álltad crankelni. Micsoda érem? Robi! Igen, mondtam is, hogy itt van. Nem hallottam. Akkor csak halkal légy szíves, most éppen izé van, crank van. Amúgy jól látom, hogy az eső az szerintem 2 frame-ből áll. Tehát Scott az megfogta, bement izéba, nem tudom hol csinálja a zenét, bement Scott FL stúdióba, megírta a lehető legbangerebb soundtracket a játékhoz, majd bement Paintbe és ezt rajzolta. Lehet ez történt. De hatásos lett. Leave him alone tonight, he had a rough day. Ok. Izét tudsz magad rakni, noise suppression-t, hogy ne kattogjon a billentyű, létszik? I told you not to close your door. Most kerem hátulról megnézni. It's my house, he can't ignore me like that. Azt tudom, hogy ennek...
Be akartam menni a tévére. Azt tudom, hogy ennek van valami köze a... izéhoz. Már beszakítják az ajtót. Ilyenek a futárok, amikor kijönnek hozzánk. I'll find a way in from the outside. Midnight Motorist. Aminek az a banger zenéje van, amit tegnap hajnali 1-kor kezdtünk el hallgatni. Vagyis ma hajnali 1-kor. Vagy éjfél volt, vagy nem tudom mennyi volt. Közel éjfél. Ja. Aha. Jó, tehát én erről a mini... Itt vannak mancsnyomok itt tőlem balra. Én erről a minigame-ről én erről annyit tudok, hogy ennek valahogyan köze van ahhoz, hogy az Afton családból valaki kiszökött és elment a pizzériához, ott ahol ugye voltunk, de mi nem vagyunk beengedve, tehát akkor ebben a minigame-ben William Aftonként játszunk, és a fiunk Michael ment el a pizzériába, vagy mi? Run after that place again, he will be sorry when he gets back. Tehát akkor mi van? Nem tudom, de kaptuk egy rakatnyi pontot. Szóval megérte. Pontosan? Jó, kéne venni már valamit, hogy legyen valami... nem tudom, bónusz revenue az most jól jönne. Kis lóvé, nem? Ja. Neon stage light, nem tudom. Lehet kéne venni egy nagyobb stage-et a izének, a Mr. Can-Do-nek, meg a Number One Crate-nek. Jézusom. Ez komolyan mondom, a lehető leglow budgetebb pizzeria valaha. Tehát, hogyha ide bejössz, akkor szerintem menj is ki. Vagy olyan helyen, ahol egy gyerekeknek készült ballpit. Amúgy csináld meg, igen. A gyerekeknek készült ballpit izéból van, tehát kartondoboz van rajta, azt szerintem menjetek, sétáljatok ki onnan és hagyjátok el a helyet azonnal, tehát hogy... 100-as... Na, ez most ócska, most nem jó az RNG. Na, most nem is éreztem amúgy. És nem jó az RNG. Nem baj, pénzt azon belekaptunk. Jó, tehát szerintem az őszintét megvalva a kommentálásomon lehet hallani, hogy ezt a játékot azt mindjárt... Tehát a sok contenten, ami benne van, azt mindjárt jobban élvezem. Mint ugye azt, ami... Tehát, hogy ugyanaz a gameplay végig. Igen, és arra számítsatok, hogy nem 2 részes lesz. Nem, ez nem 2 részes lesz, az legalább... Ezt én most megmondom, hogy ez minimum 5. Nem vagyok benne biztos, hogy... sikerült egy éjszaka. Igen, nem tudom, hogy éjszakánként mennyi rész lesz. Nem tudom, fogalmam sincsen, Robi. Úgyhogy annyi a lényeg, hogy leszünk majd. Holnap akkor folytatjuk valószínűleg. És köszönöm a figyelmet. Halé! Sziasztok!